Szerusz, szevasztok, csá! Mindenkinek hello! Gyerekeim az úrba. Régóta el akarok nektek mondani valamit a hanggal kapcsolatosan. Gyerekek, késik a hang. Se baj, gyerekek, nem kell elkeseredni. Kapjátok magatokhoz a majrévasat, csűrjed, vágjad, harapjad, a kolbászt a nyelveddel megfaragjad. Mit nevettel, ha? Most nem lesz muzsika szó, egy lágy, langyos, buzis beszélgetésre számíthatok, miközben lecsekkoljuk, hogy mégis mi ez. Undorító. Így igaz, undorító. Csináld még! Álljon meg egy ásonyomra, gyerekek, késik a hang. Gyerekek, itt valami szar került a palacsintába. Akkor ezek szerint... Hát megnézzük, hogy mit tudunk ebből kifacsarni. Milyen drámai muzsika, hallod? Még a talpamon is a libabőr kicsapódott. Na még csapatunk egy kört, srácok. Az örgessük is. Undorító. Így igaz, undorító. Ezt csináld még! Gyerekek, hát így nem kerülünk fel az internetre. Gyerekeim az úrba, elérkeztünk a végjátékhoz. Remélem élveztétek. Izgultok meg, igaz? Én is. Eső, húj rá az arcomra. Most már elég legyen, jó? Undorító. Így igaz, undorító. Ezt csináld még! Undorító. Köszönöm szépen a tapsot. Igyekszem visszatérni. Undorító.